Sziasztok, Ricsi vagyok, és ez egy újabb videó lesz, amiben Mesteremce Skype PvP 6-2-zni fogok. Kicsit logolok. Ilyen cuccaim vannak, mert nagyon szarok, úgy kaptam el ezt a cuccot is. Dias isakért, meg az OP-ért meg kellett szenvednem. Akartam megcsinálni egy lángegyességet, de nem bírtam feljumpolni XP-t. Azt mire jó lett volna, ott már legfelül jártam, és egy jump. Mindegy. Nem tudok elmegyek erőpotért, de még nincs annyi money. De beírem így. Miért lagolok? XD, amit defostosok ezek a lovak. Hát már annyian nincs elfény, mint nappal, már este van. Nem tudom, minek veszek, ha nincs. Most már lesz. Nem tudom, sokáig tartott, mert előkapartattam ezt a cuccot, de megérte. Egy videóig megéri. Most ne szívass már! Bassz meg. XP-nél is majdnem összetörtem a gépet, mire abba hagytam. Fúk, és oda átlöktem. Én is, de én nagy szar vagyok. Menj anyám, most megöllek. Te is meghalsz. Ügyesek vagytok. Egy gyerekem, most tele nem megyek le. Most már el tudok menni előre. Jó. És annyira nem is logolok. Megy a bandikem. Most hát bandikem elveszem, nem logolok annyira. Ahhoz képest, hogy szoktam logolni a többi szerűen. Csak ilyen nokik vannak fent. Van aranyom, hogy leszedek. Azt hittem leesek. Egy volt haverom adta, aztán leléptem, azt itt hagytam a szervet, most tudtam lenni 12 OP-t, mert volt egy 6000-em. Volt egy jelhágom, de kicsapta. Na hát. Hát én ezekre azért nem megyek rá, mert 2 vérbe. Nem 2 lennének, hanem csak egy gyerek lenne ott, akkor még rájuk is mennék. Na már! Szivatsz? Vagy most ez mi?
Ez a videó hát talán 8 perces lesz. Nem akarom aztán hosszú, mert sokan sincsenek fönt, meg megyek YouTube-ozni telefonon. Fuck you, a szikrás szaroddal. Jó, utolsó fájt, amíg meghalok. Meg fogok halni. Már be fog koptatni. A szikrás szarkardjával. Nem bírom megütni ezt a szar gyereket. Fuck. Menj már a kurva anyába. Miért? De te kurva. Jó, hát ez kicsap, hát ez MH. Jó, hát itt egyértelműen behulló gyerekek, tüskés a mellese is. MH is. Menj már a büdös kurva anyába. Anyád. Lőző módba váltok. De jó, meghalok. De is, az mi volt? Azt hogy a fucka? Na hát, XD, Segi Anton, semmi, csak oké, mindegy. Ez a videó ennyi is lett volna, én Ricsi voltam, sziasztok!